és változatos filmeket is, és ez így helyes. Én magam is imádom a mozit, számtalan felejthetetlen emlékem van, tévés emlékem is. Jó néhány évvel ezelőtt kedvencem volt egy filmsorozat, az volt a címe Maigret felügyelő, mindig megnéztem, és talán önök is emlékeznek arra, amikor Maigret felügyelő bement egy párizsi kaféba, és oda ment egy gyönyörű szép szőke nőhöz, és megkérdezte tőle, hogy Suzanne. már nem. Volt a válasz, és tovább rakosgatta a lábait, majd kimentek a szajnapartra, megsimogatta a haját, megcsokolta a nyakát, vásonyos bőrét, combját, derekát, és közben azon gondolkodott. Vajon merre lehet a Lükká? Eltelt egy kis idő a sorozat óta, de ha hiszik, ha nem, nekünk itt az HBO-ban saját Maigret felügyelőnk van. Talán nem is így mondom, hogy Maigret, migrén felügyelő. Már érzem is a feszültséget a levegőben, és közeledik valóban migrén felügyelő Ördög Ottó. Az utca kihalt. A sikátorokból kétségbeesett jajgatás hallatszik. Az alkalom most szüli a tolvajt. Lopni, vagy nem lopni? Ez itt a kérdés. De előtte elmondok egy viszek egyet. Egy férfi lopakodik az éjleple alatt. Nagy a sötétség, de a férfi mindent lát. Fut a szem a harisnyában. A férfi kezében dolgozik a fúró. Érdekes, mindig erre fáj a fogam. Ilyenkor mindig a boldogság fog el a rendőrség helyett. Végre én is igazi mackós lettem. A mackós letörli az új lenyomatokat. Azt hiszem, az lesz a legjobb, ha felszívódok. Irány United States. A felügyelő megérkezik. CIA. Migrén felügyelő vagyok a Scotland Yardáról. CIA. Senki nem mozduljon, én se. Itt az idei topmodell. A felügyelő kiadja a parancsot. Uraim, hát akkor egyeztessük óráinkat. Az enyém jelenleg nem jár. Uraim, nagyon kérem, hogy ezentúl ehhez igazodjanak. A nyomozás ezennel elindul. A rendőrök bottal ütik a mackós nyomát. Ott is egy! Meg ott is! A mackós körözés alatt áll. Migrén megpillantja a mackóst. Ne zavard köreimet, migrén. Mi a szesz? A szösz a tilolt vagy gerebenezett len vagy kender rostjainak megfonható tömege. Piheszerű, könnyű szál. Migrén a téboly határán áll. Útleveleket kérem ellenőrzésre felmutatni. Most már teljesen biztos, hogy a nyomozás elhúzódik. A rendőrök beteglátogatóba mennek. Kezükben egy vödör kátrány. Migrén megpillantja a vödröt. Uraim, mit akarnak ezzel? Szurkolunk, hogy meggyógyuljon.
Migrén sajtótajtékoztatót tart. Uraim, nekem nincsenek faji előítéleteim. Szerintem a kátránnyal bevont fehér ember semmiben sem különbözik a lemeszelt négertől. Úgyhogy uraim, vegyék elő a kátrányt, és a szakértőket is vonják be. A rendőrök teljesen elkeserednek. Migrén szól. Uraim, az idő pénz. Nem veszi meg valaki az órámat? Dehogy nem, mi? Előző előadáson megvették. Mennyi? 30. Migrén szól. Ide küldik nekem ezeket az új rendőröket. Hát hülyét kapok. A nyomozás ezen a ponton megreked. Nem tudjátok, hol lehet a mackos? Migrén felügyelő álcázza magát. Hogyha a mackos nem megy migrénhez, akkor majd a mackos jön migrénhez. A felügyelőnek vág az esze, mint a borotva. Lassan olyan okos leszek, hogy önmagammal se állok szóba. Migrén forró nyomon. A mackós a veszélyben forog. De migrén nyakon csípi. A mackós hátán futkos a hideg. Ítéletidő lesz. Úgy bizony. Csönd legyen, mert kiüríttek a teremben. A bíróság vádat emel. 3 lehetőséged van, mackós. Ez a 2 a következő. 5 év kötél általi fölfüggesztett. Más lehetőség nincs? Na ide figyelj, ha nekem adod a játék macimat, még utoljára elengedlek. Oké? És a mackós visszaadta. A bíróság a vádat ejtette. Szegény migrén. Ennek se lesz több migrénje. Kedves közönség, és hogy a mackóssal mi történt? Mindkét lába 1000 sebből vérzik. A rendőrség tűvé tette érte az egész város. A nyomozás folytatódik. FBI, lépés, indulj!